Szép estét kívánok mindenkinek! Üdvözlöm Önöket az élő közvetítésben. Én Mónika vagyok, az Unika Klinika egyik magyar koordinátora. Remélem, hogy hallanak és látnak is engem, és minden rendben van ezúttal. A mai témánk az IVF kezelés lesz. Az IVF saját stimuláció. Megpróbálom Önöknek részletesen elmondani, hogy mit érdemes tudni erről a kezelésről. Még ezt megelőzően szeretnék egy pár szót elmondani az Unika klinikáról. Az Unika reprodukciós klinika már több mint 30 évvel ezelőtt nyitotta meg a kapuit. Csehországban az Unika volt az első ilyen klinika, és nálunk született az első IVF baba is. Az elmúlt 30 évben rengeteg tapasztalatot szereztünk, melyeket azóta is folyamatosan tökéletesítünk. Két kiválóan felszerelt klinikánkon várjuk a pácienseket, az egyik Brnóban, a másik pedig Prágában található. Arra törekszünk, hogy a kezelés a lehető legstresszmentesebb legyen a pácienseink számára. Szolgáltatások széles skáláját kínáljuk, a saját petesejtekkel történő IVF kezeléstől kezdve a petesejt és a spermadonáción át a genetikai vizsgálatokig. Amennyiben úgy döntenek, hogy a termékenység kezelését külföldön szeretnék elkezdeni, biztosan rengeteg kérdés merül fel Önökben. Mennyi ideig tart az egész, hogyan zajlik ez a folyamat, mire számíthatnak, és éppen ezért vagyok most itt, hogy megválaszoljam ezeket a kérdéseket. Lépésről lépésre végigmegyünk az teljes folyamaton. Természetesen a kérdéseiket a livestreamünk alatt a hozzászólások rovatban tehetik fel, de először azokkal kezdünk, amelyeket korábban beküldtek hozzánk. Sokszor kérdezik a páciensek, hogy hogyan tudják velünk felvenni a kapcsolatot. Van egy nagyon kedves kollégánk, magyarországi kapcsolattartónk, aki a Buzál Anikó. Először mindig vele kell felvenni a kapcsolatot, ő elküldi az árlistát, megadja a kezdetleges információkat, elmondja, hogy mire van szükség az orvosnak a konzultációhoz, és megkéri Önöket, hogy töltsék ki a kérdőívünket. A kérdőívben rákérdezünk a kórelőzményére, hogy minél átfogóbb képet kapjon az orvos az Ön egészségügyi állapotáról. Ezt követően megegyezünk egy konzultációs időpontban. A konzultációra van lehetőség online vagy személyesen is. Az online konzultáció előnye, hogy nem szükséges kiutazni hozzánk, mindent online tudunk intézni. Még a személyes találkozónak is megvan az előnye, hiszen az orvos el tud végezni egy ultrahangot, esetleg van lehetőség spermavizsgálatra is, alá tudjuk írni a szerződéseket, magukkal vihetik a klinikáról a gyógyszereket, és akár még a fizetést is el lehet intézni helyben. Akár az online konzultáció, akár pedig a személyes konzultáció mellett döntenek, mindenképpen szükségünk van a konzultáció előtt ideális esetben, hogy elkészítsenek egy friss hormonpanelt, amely AMH értéket, TSH-t, prolaktint, FSH-t, LH-t és ösztradiolt tartalmaz. A saját stimuláció szempontjából a legfontosabb az AMH érték, mely azt jelzi az orvosnak, hogy mennyi petesejtje van még a páciensnek. Van-e mit stimulálni? Éppen ehhez is kapcsolódik a következő kérdés, ami úgy hangzik, hogy mit tehetek annak érdekében, hogy emeljem az AMH értéket, és így az IVF sikerének esélyeit. Sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy nem tudunk mi nők sajnos ezen javítani. Minden nő a születésekor kap egy bizonyos petesejt mennyiséget,
A genetika alapján van, aki többet, van, aki kevesebbet, és egész életünk során ezzel gazdálkodunk. Minden menstruációval egyre fogynak, majd amíg ugye van petesejtünk, addig van menstruációnk is, utána elfogynak, és jön a változókor. Értelemszerűen így az AMH érték egyre csökken. A legjobb petesejtek a 20-as éveinkben jönnek elő, éppen ez az időszak, az optimális idő a szülésre, majd a későbbiekben sajnos egyre rosszabb minőségűek maradnak. Tehát sajnos nincsen olyan gyógyszer, módszer vagy vizsgálat, ami javítani tudná az AMH értéket, és mi nők sajnos nem vagyunk képesek új petesejteket termelni. Ez egy kicsit igazságtalan a férfiakhoz képest, hiszen ugye a férfiak a spermák millióit termelik 3 naponta, mi pedig valóban azzal tudunk csak gazdálkodni, amit az édesanyánktól kaptunk a születésünkkor. További kérdések érkeztek az IVF folyamatát illetően. Például meddig tart, hányszor kell kilátogatni az Unika klinikára, biztonságos-e a hormonális kezelés, valamint a bőrültetés is érdekelte a kérdezőket. Megpróbálok ezekre összefoglalva válaszolni. A kezelés minden esetben a menstruációval kezdődik. Jelzi a koordinátorának a ciklus első napját. Ezt is sokszor kérdezik a páciensek, hogy mi számít a menstruáció első napjának. A menstruáció első napja, mikor erős, piros vér jelentkezik, délután 16 óra előtt. A pecsételés, barnázás vagy az este jelentkező piros vér a ciklus 0. napjának számít. A koordinátor vagy elküldi előre, vagy pedig küldi, amikor ön jelzi a menstruáció kezdetét, a kezelési tervet, melyben napokra lebontva fel van tüntetve, hogy mikor mit kell szedni, szórni. Általában 6 napig van szurizás, majd sor kerül az első ellenőrző ultrahangvizsgálatra. Amennyiben az orvos nem dönt másképp, ez a vizsgálat elvégezhető Magyarországon is, és átküldik nekünk a fényképes eredményeket. Lényegében itt le kell mérni egyesével azokat a tüsszőket, amik reagálnak a gyógyszerekre. Az orvosunk, már a miénk, ugye az eredmények alapján meghatározza a további gyógyszereket, és hogy mikor legyen a második ellenőrző ultrahangvizsgálat. A második ellenőrző ultrahangvizsgálat már mindenképpen nálunk történik, és általában az első ultrahangra rá 2-3 napra szokott lenni. Ekkor már ugye érkezni kell a klinikára, és az orvosunk végzi el az ultrahangvizsgálatot, ugyanúgy megméregeti a tüsszőket, 2 méretben is, hogy hogyan reagál, milyen tempóban növekszik, és ekkor már általában meghatározzák a leszívás napját is, ami szintén 2-3 napra a második ultrahangra szokott lenni. A leszívás teljes altatás alatt zajlik, de ez csak egy pár perces altatás, egy pár perces beavatkozás, utána a saját lábukon visszakísérik önöket a szobára, de még 2 órán keresztül megfigyelés alatt tartjuk a pácienseket, és amennyiben minden rendben van, akkor kísérővel utána haza lehet menni. Ezt mindig mondjuk, hogy aznap nem vezethet, és pihenés javasolt. Rendben van, nézem, érkezett-e valamilyen kérdés. Egyelőre nem. De nyugodtan kérdezhetnek, tehát itt a komment részben nyugodtan lehet nekünk írni közben. És addig akkor megyünk tovább. Tehát a leszívás napján van a megtermékenyítés napja is, úgyhogy ideális esetben akkor a párjával együtt érkezik a pácient. A
férfi páciens megy az andrológiára, leadja a spermamintát a megtermékenyítéshez, az ICSI módszerrel történik a megtermékenyítés, és innentől kezdve nem tudjuk befolyásolni a folyamatot. Itt átveszi a természet az irányítást, és mi is csak kíváncsian figyeljük, hogy hogyan cserélik ki a géneket a csírasejtek, és mennyi, valamint milyen minőségű embriók jönnek létre. 5 napon keresztül fejlődnek az embriók nálunk, és mindig egy darab 5 napos embrió kerül beültetésre egyszerre. Ha több embrió is létrejön, akkor a többi lefogyasztásra kerül. A beültetés az egy egyszerű nőgyógyászati vizsgálathoz hasonlít csak. Bent lehet a férfi páciens is a műtőben, és mindketten nyomon követhetik, ahogy bevezetik a kis katétert, és a katéteren keresztül belövik az embriót. Ez nem fáj, inkább kellemetlen, mint egy ultrahangvizsgálat, utána egy pár dologra kell majd csak figyelni, de egyébként teljesen normális életmódot javasolunk. Igen, érkezett itt közben egy kérdés, akkor meg is nézzük. Igen, az FSH értékem 20-30 közötti, AMH 0,45, van esélyem a saját petesejtes terhességre. Na, az FSH érték az ugye azt az agy termeli, és ez mutassa attól függően magas, hogy mennyire kell neki dolgozni, hogy még kisajtoljon petesejtet a petefészekből. Az AMH érték is ugye elég kevés már a 0,45, viszont még amit itt érdekelne engem, ami még egy nagyon fontos szempont, az ön életkora, tehát hogyha a kérdező megírja, hogy hány éves, akkor még ez mindenképpen segítene. Mert ugye azt mutatja az FSH érték, hogy már dolgozik nagyon az agyalapimirigy, hogy kisajtoljon a petefészkekből valamit, az AMH érték pedig azt mutatja, hogy már kevés petesejt van. Viszont a petesejtek minősége egyenesen arányos a hölgy páciens életkorával. Tehát nem csak a számok fontosak, hanem a minőség is, ami még ugye a számoktól is sokkal fontosabb. Igen, tehát már látom az életkort is, 34 éves korban azért még van esély arra, hogy ott jó petesejtek lesznek. Tehát akár még ezt meg lehet próbálni, persze sok mindentől függ, további tényezőktől, amit ugye az orvosnak kell megvizsgálni, de 34 éves kor az mindenképpen reményekkel tölti el a pácienseket, mert akkor még abban a korban még ott van esély arra, hogy jó minőségű petesejtjei vannak a pácienseknek. Jó. Folytatva az összefoglalót, tehát önök is hallhatták, hogy nagyon gyorsan zajlik ez a folyamat, a stimuláció lényegében 10-12 napig tart csak. Természetesen biztosítsuk önöknek a legjobb gyógyszereket és módszereket, így nagyon jól viselik általában a páciensek a stimulációt. Lényegében, hogyha önök is velem számoltak, akkor 3-szor szükséges kilátogatni a klinikára, 2 héten belül. Ez a második ultrahang, a leszívás és a beültetés. Jó. Igen, valaki még ír. Igen, hasonló kérdések jönnek. Elmondom ezt, a korral kapcsolatban valóban nagyon fontos az, hogy itt Csehországban már 40 év felett inkább az adományozott petesejtekkel történő kezelést javasolják. Éppen azért, mint ahogy elmondtam önöknek korábban is, a petesejtek minősége egyenesen arányos a hölgypáciens életkorában. Ugye, ahogy említettem, a 20-as éveinkben jönnek elő a legjobb petesejtjeink,
meg van szabályozva sajnos az akkor, mikor ajánlott családot alapítani, mikor a nőknek lényegében orvosi segítség nélkül minden úgy megy, ahogy annak mennie kell. A természet így állított be minket, évmilliókon keresztül így működött. Ugye a nagymamáinknak nem volt szüksége orvosokra ebből a szempontból, hiszen mind ugye fiatalon szültek. Sajnos ez a család alapítás gondolata eltolódott. Először a hölgyek karriert szeretnének építeni, a férfiak nem biztos, hogy szintén fiatalon szeretnének családot alapítani, vagy csak egyszerűen később találnak egymásra a párok, és bizony az idő az, ami ellenünk játszik. Tehát ez a legfontosabb, és valóban minél idősebb a hölgypáciens, sajnos a sajátstimuláció esélye annál kisebb. Nagyon fontos az a kezelés is, vagyis olyan kezelése is van nálunk lehetőség, hogy van a sajátstimuláció, és a petesejtek lefagyasztásra kerülnek. Ez is egy fontos dolog lehet azoknak, akik bár még fiatalok, van még petesejtjük is, de még nem találták meg a nagy őt. Nekik mindenképpen jó lehet ez, hiszen elteszik. Ez egy ilyen biztosíték lehet számukra jövőjüket nézve, hiszen hogyha 35-40 év környékén találják csak meg a nagy őt, úgymond, de korábban lefogyasztásra kerültek a petesejtek, akkor ezeket fel tudják használni. És ezek a petesejtek már ugye nem idősödnek, tehát azt várjuk, hogy a 80-90%-uk megfelelő minőségű. Tehát esetleg a fiatalabbaknak ezt tudnám még javasolni. Rendben van. Aki esetleg nem kap választ ma, vagy más kérdést érdekelné, mint a mi mai témánk, ami ugye a sajátstimuláció, akkor nyugodtan írhatnak nekünk a Facebook oldalunkon keresztül, a weboldalunkon keresztül, vagy akár a magyar kapcsolattartóval is felvehetik a kapcsolatot, aki a Buzál Anikó, és az ő e-mail címje anikó@unica.cz, és ő is nagyon szívesen segít majd önöknek, hogyha írnak neki. És látom, hogy itt érkeztek még kérdések, megpróbálom akkor megnézni és elolvasni őket. Igen, érkezett egy ilyen kérdés, hogy mindig icsivel történik-e a megtermékenyítés. Ez a leghatékonyabb módszer. Tehát ez az a módszer, mikor konkrétan ugye a petesejtbe belelövik a legjobb spermát. Tehát most a legjobb sperma szelektáló módszer az a mikrocsippes sperma szelektáló módszer, ezzel kiválasszák a legjobb spermákat, ugye megtörtént a leszívás, átmosták a petesejteket, megnézik, hogy melyek érettek, melyek alkalmasak a megtermékenyítésre, és ezekbe lövük bele konkrétan a spermát, tehát ez a legbiztosabb módszere úgymond a megtermékenyítésnek. Milyen kiegészítő szolgáltatásokra van lehetőség, hogy sikeres legyen a beültetés. Igen, az embrióglót, az be tudjuk esetleg vetni a beágyazódás sikerének növeléséhez. Tehát ezt tudnám, ami most így eszembe jut. Mivel tudjuk még segíteni? Természetesen csak akkor kerül beültetésre az embrió, hogyha minden feltétel ideális és adott.
Tehát, hogyha megfelelő a méhnyálkahártya, tehát legalább 7-7,5 mm-esnek kell lennie ahhoz, hogy alkalmas legyen a beültetésre, valamint ugye az ultrahangon a szerkezetét is nézzük, tehát hogy 3 rétegű-e, és hogyha valóban egy nagyon szép méhnyálkahártyaja van a páciensnek, akkor tudjuk csak javasolni a beültetést. Ellenkező esetben minden létrejött embrió lefagyasztásra kerül, és akkor utána egy következő ciklus valamelyikében készülünk fel a beültetésre. Igen, még itt 40 éves kor körül mi az az AMH szint, ami alatt már nem ajánlott a saját petesejtes IVF. Na, ez is egy nehéz kérdés, mert aki még nem próbálta, tehát az AMH az valóban azok csak egy számok. Tehát azt mutatja az AMH érték, hogy mennyi petesejtünk van még. Ideális lenne, hogy minél nagyobb lenne ez a szám, de akinek mondjuk 0,5-ös az AMH értéke, akkor nem mondhatja azt az orvos, hogy meddő, hogyha ezt sosem próbálta meg. De hogyha érkezik hozzánk 40 évesen, úgy, hogy volt Magyarországon mondjuk egy 5-6 sikertelen kezelése, akkor már ott valóban megfontolandó 0,5-ös AMH érték mellett az adományozott petesejtekkel történő kezelés. Vagy, ami még lehetséges, az embrió genetikai vizsgálata, mielőtt beültetésre kerülne az embrió. Tehát ez úgy működik, hogy ugyanúgy zajlik a stimuláció, megvan a leszívás, megvan a megtermékenyítés, és az 5 napos embrióból mintát vesznek az embriológusok, és ezt küldik el genetikai vizsgálatra. A genetikai vizsgálat lényegében az embrió kromoszómáit vizsgálja, tehát kizárja ugye a leggyakoribb szindrómákat, mint például a Down-szindróma. És természetesen utána csak az egészséges embrió kerülne beültetésre. Tehát 40 éves kor felett, hogyha valaki meg is szeretné próbálni a stimulációt, és az orvos ezt engedélyezi, akkor szinte mindig szokta javasolni a genetikai vizsgálatok elvégzését. Tehát még esetleg emellett lehetne 40 éves korban, vagy 40 év felett is megpróbálni ezt a kezelést a saját stimulációval. Igen, itt érkezett még egy kérdés, jó hosszú kérdés. Elindítjuk-e milyen FSH értékkel is a stimulációt? Igen, és hogy Magyarországon nem indították el a stimulációt, mert hogy azt mondták, hogy a stimulálással romlik a petesejt minősége, ilyen magas FSH érték mellett. Ezzel nem feltétlenül értek egyet, hogy a stimulálás miatt romlana a petesejtek minősége. Mint említettem, az FSH érték azt mutatja, hogy mennyire kell dolgoznia az agyalapi mirigynek ahhoz, hogy kisajtolja még a petefészekből a petesejteket. Lényegében ezt jelzi az FSH érték. Amikor alacsony az AMH érték és magas az FSH, és a kor is már lényegében előre halad, tehát már 40 év környéki a páciens, esetleg szokta javasolni az orvosunk az úgynevezett soft stimulációt is, amikor nem injekciókkal, hanem gyógyszer segítségével egy picit stimulálja a petefészkeket,
Mert az a tapasztalat, hogy ha alacsony az EMH érték és magasabb a kor, akkor ugyanolyan eredményeket érnek el a gyógyszerek segítségével, mint az injekciók segítségével, nem beszélve arról, hogyha a soft stimulációról beszélgetünk, akkor ugye sokkal olcsóbb ez a kezelés, mert ami szintén nagyon drága, az a stimulációs gyógyszerek. Tehát még ez is lehet egy opció, de mint említettem, ezt mindenképpen az orvosnak kell látni, ugye több tényezők is még ott felléphetnek, esetleg betegségek, endometriózis, ami szintén egy szörnyeteg, rejtett szörnyeteg, ami éppen a petesejteket imádja, és őket teszi sajnos tönkre, és ez is nagy hatással van a minőségre. Igen. További kérdés. Érdeklődnék, hogy van-e lehetőség Magyarországon fagyasztott ivarsejtet kivinni? Biztonságosan át lehet-e szállítani? Van-e kapcsolatuk a Krio intézettel? Igen, erre is van lehetőség, tehát hogyha le van fagyasztva, akár ez nem csak spermára vonatkozik, de petesejtre, vagy akár embrióra is, természetesen van lehetőség átszállítani hozzánk a csirasejteket, vagy az embriókat. Ez úgy működik, hogy mi küldünk ugye egy kérelmet, amit ön aláír, hogy kérelmezi az ivarsejtek átszállítását, megadja a pontos címet, hogy hol van lefagyasztva a sperma ugye azonok esetében, utána már a laborok egymás között intézik az átszállítást, tehát felveszik egymással a kapcsolatot, megbeszélik, hogy mire van szükség, ugye ez elég bonyolult papírmunkát jelent. Utána ugye megrendelik a futárt, aki átszállítja az ivarsejteket, és akkor utána nálunk ezt fel lehet használni. Tehát erre igen, van lehetőség mindenképpen. A labortól függ, hogy mennyi ideig tart, és az, hogy mennyibe kerül, pedig attól függ, hogy milyen messze van lényegében, milyen messze vannak az ivarsejtek, tehát hol van lefagyasztva. Szanakinre kérdeznek rá. Igen, a szanakin az is elérhető nálunk. Ez egy új módszer, ami lényegében segíti vagy a méhnyálkahártya vastagodását, vagy pedig utána a beágyazódást. Egyelőre ezeknél szoktuk használni, még ugye említettem, hogy új módszerről van szó, még folyik a tárgyalás, hogy esetleg a petefészkekben is használnák. Ez lényegében arról szól, hogy érkeznek a páciensek, akár egyik, másik vagy harmadik gond miatt, egy vérvételre, a hölgy páciensről beszélünk, tehát levesszük a hölgy pácienstől a vérét, ezt 3 órán keresztül centrifugálják, és utána ezt a vért lényegében visszafecskendezik a méhbe, és ezáltal ennek lényegében gyulladás csökkentő hatása van, valamint ugye jobb vérellátást biztosít, és ezáltal tudja segíteni, vagy a méhnyálkahártya vastagodását, hogyha ezzel volna gond, vagy pedig a beágyazódást tudja segíteni, hogyha esetleg a páciensnél ez a gond, de ezt is mindenképpen az orvosnak kell megítélni, hogy ezt javasolja-e, látja ennek értelmét. Oké. Igen, itt látok egy kérdést, hogy a FET előtt érdemes bármilyen hormonértéket nézetni, esetleg TSH értéket. A TSH érték lényegében már a terhesség alatt fontos, de aki tudja, hogy gond van a pajzsmirigyével, az természetesen mindenképpen
nézesse meg, vagy vegye fel a kapcsolatot endokrinológussal, aki ezt ugye kordában tudja tartani. A terhesség szempontjából jó, hogyha 2,5 alatt van a TSH érték a terhesség kezdeti időszakában. Jó, tehát ezt esetleg meg lehet nézni. Természetesen, hogyha az orvos kéri, akkor progeszteron szintet szoktunk nagyon gyakran nézni, hiszen ez is fontos, hogy ez is tud nekünk segíteni, hogy időben van-e a beültetés. Igen, itt egy nagyon hasonló kérdés van, mint amire már válaszoltam, úgyhogy esetleg vissza lehet nézni a videót. Egy 0,5 AMH értéknél, 15-20 közötti FS-nál értéknél és 40 éves korban, hogy mit javasolunk, tehát ezt majd akkor legyen szíves visszanézni, nem szeretném elmondani még egyszer. Igen, és van itt még egy kérdés, hogy van-e haszna a prednizolonnak, szteroidnak a beágyazódás segítségére. Ezt mindenképpen az immunológus dönti el, tehát hogyha az immunológus javasolja a prednizolont, a szteroidot, vagy akár a lipidet, vagy bármi mást, ami segíthet, akkor az ő kérésére természetesen szedni kell. Bár a legújabb kutatások azt mutatják, hogy az immunrendszer nem fogja elutasítani az embriót, hogyha az embrió egészséges. Tehát a természet ugye akkor engedi tovább az embriót, hogyha ott nem talál hibát, hogy egészséges gyermek tudjon születni. Jó, tehát valóban itt még mindig a természet irányít, és általában akkor szokta elutasítani az embriót, hogyha ott valami gond van, és akkor nem ágyazódik be, vagy nem tud tovább fejlődni sajnos. És lassan már le is jár az időnk egyébként. Aki nem kapott választ, annak mindenképpen elmondom még egyszer, hogy nyugodtan írhatnak nekünk, vagy itt a Facebookon, vagy pedig a weboldalunkon keresztül, vagy pedig egyenesen az Anikóval is kapcsolatban léphetnek. Anikó a magyar kapcsolattartónk, őneki az e-mail címe anikó@unica.cz, tehát ő is nagyon szívesen megadja a kezdetleges információkat, és utána, hogyha úgy döntenek, hogy szeretnék nálunk elkezdeni a kezelést, akkor velem vagy valamelyik másik magyar kolléganővel találkozhatnak majd itt Brnóban. Igyekszünk mindenkit végig kísérni a kezelésen, igyekszünk mindig magyar segítséget biztosítani a klinikán, és én akkor el is búcsúzom. Köszönöm szépen, hogy velünk voltak. Természetesen még további információkat olvashatnak az Unica Klinika weboldalán keresztül, vagy itt a Facebookon keresztül is követhetnek minket, hogy ne maradjanak le esetleg a kedvezményekről, az új módszerekről sem, és hogyha valaki a kezelés mellett dönt, akkor bízom benne, hogy majd találkozunk itt Brnóban. További szép estét kívánok mindenkinek, és viszontlátásra!